Ó, igen. Azért még van ott hely. Megy a kis evészet. Rábuktak a tejcire. Anya cici híján. Így kapják a tejcit. Ez jó lesz, mert most elkezdik majd tisztogatni a képeket, ami nagyon aranyos lesz. Van, aki már jól lakott, például ő is, de azért még odahajtja itt a kis bendője. Ajaj, ezért még itt van ám kapacitás. No, akkor még adunk egy kis tejet nekik. Mert hát na. Várjatok, nyufikák. Érkezik a tejcici. Várjatok. Tessék. Na. Ott megy a tisztítás. Nézzük csak meg. Igen, befejeződött. Ott még lesz valami. Tisztogatja magát. Egy aranyos tisztogatásra. Igen, már jön is vissza. Úgy néz ki egy nyúlpofa, amelyik teljes. Hopp, már ott is egy nyúlpofa. Igen, ott a tej. És rábuktak, nagyon nagy a szívás. Nagyon nyomja. Ott egy nyúlpofa, ami most nyalogatja magát. Csak úgy elviszed a tejemet? Ciao. Most el akartam menni, hogy legyen megörökítve ez a... Nekem azt várom, hogy takarítsák meg magukat. Igen. Azt hittem, nincs itt tej. Megy a nyalakodás. Nyúlpofa nyalja magát, tök aranyos. Ott is. Igen. Ott aztán nagyon teljes az a pofa. Ó, meg az is. Jaj, de nyalikázik. Na és itt? Jó napot! Jó, de nyert. Na, jó napot, mi a helyzet? Nagyon érdeklődőek vagyunk, jó? Ott a tisztítás, na ezt vártam. Ott a nyúlpofa, hogy tisztítja magát. Jaj, de megy az ivászat. Jaj, de megy az ivászat. Várjál majd kicsit, jó? Jó, ide megy. Ezt újra hozom, ezt majd adni így be. Ott ahol van a etető. Nem beadásba, csak ott. Jó. Húzott kenyeret a üzletet. Jó. Ott is megy a tisztítgatás. Tessék. Nyúlpofa így tisztítja magát. Igen. Ez történt. És itt. A megrázkódtatás. Igen. Jó napot. Vendő tele van? Igen. Jó. Nyúlpofa itt van. De jól tűrjük a simogatást, ugye? Na, most mi történik? Ott meg megy megint csak a tisztogatás. Nézzük csak. De tiszták leszünk, jó. Itt is tisztogatás folyik. Megtereljük a nózinkat, úgy. És már szép tiszta is minden. De pedig milyen jól tűri, hogy itt simogatom.
Jól esik neki a szeretetre. Na és az a pofa, nézd meg. Utoljára. Ő a legnagyobb. Ezek az ugrándozások most már a jó lakottság érzésétől. Tessék. Most pedig egy kis. Nézzük, hogy reagálnak le. Hát nem akar szétesni, de ide berakom nektek a sarokba. Jó? Meglátjuk, erre annyira nem mennek rá, de azért lesz itt is egy kis majszolás. Itt azért elkezdik eszegetni ezt is. Kezdenek a tejről azért most már átállni. Nem akar kiesni. És azért megy ez is lassan. Igen, azért kell egy kis zöldet is, így van. Így kell egy kis zöldet is enni, az kicsikék. Azért rábuktak arra is. Persze. Szépen. Ma itt meg... Na, ez volt egy nyugházi csendélet.